Sziasztok! Hello! Arra gondoltunk ma, miközben itt csináljuk a kis bakettjeinket, és Pablo lelki támaszt nyújt nekünk, hogy elmeséljük, hogy kerültünk ide, Skóciába. Szóval minden 2005 elején, közepén kezdődött, kb. Hát közepén, nyáron, igen. Nyáron, igen. Mivel eldöntöttük, hogy szeretnénk összeházasodni, és azon gondolkodtunk, hogy is kellene az esküvő árát összeszedni. Ami nem volt kevés. Ugyebár, mindazt mindig jól tudjuk. Igen, mert hát anyósoméknak is... Hányan vannak testvérek anyósomék? Hát a szűk családi kör az esküvőn volt 100 fő. És az szűk. Az első unokatársok és nagyon-nagyon közeli családok voltak ott, úgyhogy el tudjátok képzelni, hogy hányan vagyunk a családban, úgyhogy nagy család a miénk, úgyhogy... Úgyhogy nekem nem is nagyon volt családom Magyarországon, mivel én Erdélyben születtem, és 1988-ban kerültem Magyarországra, a szüleim átvittek, képzétek el, a zöld határon, majd egyszer azt a sztorit is elmesélem, nagyon kalandos volt, és akival a férjemmel pedig a középiskolában találkoztunk. Bizony. Azóta együtt vagyunk. College sweetheartok vagyunk. Ja, college sweetheart. Szóval anyukám egyszer csak jött, hozta a Déli Apró hirdetést, ami a szegedi ilyen mindenes újság, és mutatta, hogy van egy hirdetés, magyar asztalosokat keresnek Skóciába. Bizony. Ja, és hát gondoltuk, hogy egy telefonhívást megér, semmit nem veszíthetünk. Ja. Én meg tudtam angolul, ugye, mert az általános iskolában angol tanultunk, ugye, és elővettem minden tudásomat, fölhívtam az illetőt, beszéltem vele angolul, ami nagyon imponált neki, ugye, mert ő neki egy magyar felesége van, és eljött látogatni az apósát, ugyebár, és akkor gondolták, hogy összehozzák a kellemest a hasznosra, és megcsinálják ezt a hirdetést, úgyhogy felhívtam, megszerveztük a találkozót, elmentem, és nagyon szimpatikus voltam neki, és mondta, hogy hát gyakorlatilag kezdhetnénk akármikor. És ebben az időben én az első unokatársammal együtt nőttem föl, éppen asztalos céget vezettünk, és ilyen mindenféle infraszaunákat készítettünk, meg ilyen mindenféle speciális bútorokat készítettünk a belvárosban, de úgy döntöttünk, egymást néztünk, hogy figyelj, fiatalok vagyunk, mit veszíthetünk, most vagy soha nem, úgyhogy fogtuk magunkat, kijöttünk novemberben, és hát mi mind a ketten féltünk ugye a magasságtól, mert hát mi ugye mezei asztalosok voltunk gyakorlatilag, és első nap, az első munkánk az volt, hogy menjünk fel a tetőre, föl vagy 3 szintet, és elkezdjünk deszkázni a tetőn. Tehát egyszerűen a tétkalácsunk így remegett, egyszerűen iszonyatosan nagy stressz volt rajtunk, hogy úristen, meg kell felelni ugyebár, és fú, nagyon gáz volt tényleg. De megtettük, és megoldottuk, nem volt gáz, együtt voltunk egymásnak, úgyhogy tök szuper volt. És onnantól kezdve elkezdtünk dolgozni, igaz? Te otthon maradtál Magyarországon Rubennel, mert még csak 3 volt. De azt nem mondtuk, hogy te és az unokatesód jöttetek ki ja, igen. Együtt jöttünk ki, igen, összenéztünk Kuncsidesommal, és akkor igen, valóban. És akkor megbeszéltük, hogy akkor kint dolgozunk egy 9 hónapot, összedjük az esküvőre a pénzt, és akkor addig én egy albérletet itt lefoglalok, és utána, az esküvő után Noémi és Ruben pedig kijönnek velem, és akkor... Igen, csak azt ne felejtsd, hogy az a sztori, ugye, hogy egy pár hónapot dolgozott, hazajött karácsonyra, ja, igen. és akkor azt mondta, hogy te figyelj, én itt beleszerettem a tájba, az emberekbe, a kultúrába. Hát nem fogytam ki a sztorikból, az nem biztos. Nem fogytál ki a sztorikból. Csak 2 hónapot voltunk még csak, de lélegzetelállító az ország, és amit megszerettem én az emberekben, az gyakorlatilag elsőre ez volt, hogy az alapján ítélnek meg, amit leteszel az asztalra. De tényleg, komolyan. Tehát annyira személyiségcentrikusak, hogy
nem arról szól a dolog, hogy kit ismersz, kit nem ismersz, hanem jó munkaerő vagy, ott vagy minden reggel, szuperul dolgozol, és ennyi volt, és gyakorlatilag folyamatosan jöttek az újabb és újabb előrelépések a cégnél, ugye, és egyszerűen csak beleszerettem ebbe az egészbe, hogy ez mennyire pozitív, és mennyire kellemes ez, hogy tényleg csak az kell, hogy jól kell dolgozni, és jól kell viselkedni. Hát ez az atom király, hát ez a legjobb recept a világon, ebben beleférek. Igen, én is azt szerettem, hogy tényleg minden munkahelyemen, mivel ugye mi Magyarországról jövünk, és mi ott megtanultuk, hogy hát itt dolgozni kell, vagy különben. Szóval mi itt akkor is dolgoztunk, amikor nem volt ott a főnök, amikor nem látott senki. És ezt ők észrevették, és tényleg mind a kettőnket mindig előreléptettek. Engem is az egyik munkahelyemen, ahol gyémántokat vásároltunk, meg ilyen nagyon drága Rolex, meg ilyen hiper-szuper órákat. Ez ilyen zálogház volt, ahol én egy időben dolgoztam. Ott is elküldtek tanfolyamra, átvittek egy másik boltba, a Robert Biggersbe, ami egy ilyen tradicionális, 200 éves üzlet, ahol nagyon érdekes dolgokat lehet tapasztalni, vásárolni, és ott is előléptettek vezető pozícióba. Nem kellett senkit ismernem, tényleg. Én is azt szeretem itt, hogyha jó fej vagy, és keményen dolgozol, akkor minden lehetőség megnyílik előtted. Igen. Ez hihetetlen. Ez teljesen így van, és ami viszont nagyon-nagyon imponált nekem, az szintén az volt, hogy itt lehet próbálkozni. Tehát, hogy nem a félelemre tanítják az embereket, hanem a bátorságra. Tehát, hogyha ki is lépsz a komfortzónádból, nagyon sok a mentőv. Tehát tényleg elég sok a mentőv, és ezért is volt az, hogy mi, amióta itt kint vagyunk, annyira motiváltak vagyunk, hogy bum, gyerünk, csináljuk ezt, csináljuk azt. Hát nekem 13 emberem volt az én építőipari cégemben. Én 5 év után már magánvállalkozó voltam itt Skóciában, mert az embereknek nagyon tetszett a munkám, és fizettek rendesen, nem volt semmi gond soha, és utána már egy éttermet is nyitottunk, egy 110 férőhelyes éttermet is nyitottunk magunknak. Aberdeen belvárosában, és képzeljétek el, hogy gluténmentes, tejmentes volt, egy csomó vegán cucc, cukormentes, szóval egy ilyen nagyon-nagyon wellness központú éttermet nyitottunk. Csak hát sajnos rosszkor, mert pont akkor jött ez a Credit Crunch nevű Igen. Banki összeomlás, úgyhogy képzeljétek el, hogy mindent elvesztettünk, és a házunkból, a lakásunkból majdnem kilakoltattak. Jó. Annyira brutális volt a helyzet, de ebben az országban az állam az ilyen embereket, akik próbálkoznak, és a körülményeiknek úgymond áldozatai lesznek, ugye azokat nem bünteti meg, hanem újra megsegíti. Úgyhogy tényleg segítettek nekünk talpra állni. Igen, mindenben segítettek, de mindenben, tényleg. Tehát nem volt az életünk úgymond veszélyben, nem akart senki börtönbe zárni minket egyáltalán. Tényleg, amikor a vállalkozásaiba kijönnek az adóellenőrök ellenőrizni, szinte minden évben soha semmi problémát nem találnak, mert hát ugye mindig nagyon figyelünk, hogy természetesen minden rendben legyen, de egyszerűen nem keresik a problémát, nem kötnek belénk, Igen. Nem tudnék semmi rosszat mondani. Az biztos, hogy amit ők keresnek, az inkább az olyan nagyon-nagyon komoly hibák, amikor direkte az emberek elkövetnek olyan dolgokat, amiket nem kéne. Egyértelműen törvényszegésről beszélek, hogy ilyesmi. Persze, de az egyszerű embereket, az egyszerű vállalkozókat itt tényleg senki nem üldözi, nem bünteti. Ja. Úgyhogy teljesen így működik itt a dolog. Ja. Úgyhogy nekünk nagyon pozitívak a tapasztalataink, az emberek nagyon kedvesek. És sokan kérdeztétek, hogy a skótok tényleg skótok-e? Hát erre csak azt tudom mondani, hogy szeretnek mindent a legolcsóbban megvásárolni, az biztos, mindent ingyen akarnak, ha csak egy picit valami nem tetszik nekik, akkor hát ők azért nem fizetnek. Ezt az étteremből tapasztaltuk. Igen, az étteremben bekajáltak mindent, és így,
hát mit tudom én, a villa nem úgy állt keresztbe, úgyhogy mi nem fizetünk, és akkor így, oké, mindegy, Ja. nem tudsz vele mit tenni. De ha bulizásról, fesztiválozásról, vagy piavásárlásról van szó, akkor így, a lóvét. Semmi gond. Igen. Minden. Az biztos. Olyan pénzeket, heti fizetéseket elvernek egy nap alatt bulira. Úgyhogy a skótok valójában nem skótok egyébként, tehát én nem találtam őket egyáltalán a tipikus skótnak, aki... Hát nem olyanok, mint Dagobert bár. Nem, az biztos. Úgyhogy, de nagyon befogadó, nagyon szerető emberek, és inkább hamarabb szólnak, hogyha van valami gond, mint hogy úgymond kiközösítsenek, vagy ilyesmi. Tehát ez emberek tényleg nagyon kedvesek és figyelmesek egymásra. Meg én azt szeretem még, hogy bizalmat szavaznak. Tehát meglátnak, beszélsz velük egy pár szót, és tényleg bizalmat szavaznak neked. Például az a hely, ahol dolgoztam, és hiteleket adtunk ki, és drága dolgokkal kereskedett az üzlet, ugye, ahol dolgoztam, és az emberek bejöttek, és igazolvány, meg minden nélkül bemondták a nevüket, a címüket, mi bejöttük a számítógépbe, és megkapták ezeket a kisebb személyi hiteleket, vagy be tudták adni a zaciba a dolgaikat. Senki nem üldözte őket, és képzeljétek el, hogy ezek az emberek tényleg visszajöttek, és tényleg visszafizették a hiteleiket. Senki sem lépett le. Nem. Illetve ha bármit ott hagyunk, vagy a bicikliink például az udvarunkon vannak, és senki nem viszi el. Teljesen biztonságban érezzük magunkat. Ezért ezt a szabadságot, ezt a biztonságot szeretjük itt Skóciának, ebben a kis csücskében. Így van. Természetesen azt tudom, hogy Angliában, meg nagyobb városokban, persze, hogy nem ez a helyzet, persze, hogy ott is vannak gettók, meg rengeteg embernek van rossz élménye. Mi csak a mi tapasztalatainkat tudjuk megosztani ebből a kis szikla tetején épült pici kis faluból. Meg persze Aberdeenről, ugye? Hát meg persze Aberdeenről, igen, Aberdeenben is éltünk. Hát azért ott voltak rossz tapasztalatok. Adom majd egy másik videóban, mert nem akarjuk túl hosszúra nyújtani ezt a videót, úgyhogy majd legközelebb is folytatjuk ezt a kis beszélgetést. Gyorsan elugrunk a Tesco-ba Yakultért, egy kis probiotikumos ital, mert nincs valami jól a gyomrom, elfogyott a kedvenc sékem, de semmi baj. Közben pedig megjött egy csomagom, és meg akarom nektek mutatni, hogy itt hogy vesszük fel a csomagot, amikor megérkezik. Nos, ez itt az, itt lesz a kis csomagom, ide jövök, ide érek, hogy start, és itt van, hogy szeretném fölvenni a csomagomat. Esik az eső, és ilyenkor fú, nagyon vacak. Mobiltelefon szám. Várjatok. Lepauzázom egy pillanatra. És most pedig a kódot kell beírni. 59, 13 és 58, ha minden igaz. Igen, és most megvárjuk, hogy kinyíljon az ajtó. Ott is van. És megjött a csomagom. Becsukom az ajtót, és konfirmálom, hogy fölvettem. És ennyi volt. Igen. És most nem sokára megkapom az értesítést a telefonomra, egy SMS-t, hogy nézzem meg a csomagot, hogy ami benne van, az tetszik-e, vagy szeretném visszaküldeni. És itt shoppingolunk, ez a legegyszerűbb és a legolcsóbb. Ma elhoztunk benneteket a Datty Parkba. Nagyon meleg van, 27 fok, ami még soha nem volt. Itt Aberdeenben legalábbis, amióta én itt élek. És ez a gyönyörű park 44 hektáron fekszik, és Elizabeth Datty ajándékozta a nagy közönség számára, és magának a városnak, majdnem azt mondtam, hogy citynek, szóval a városnak 1880-ban. Meg is mutatjuk ezt a gyönyörű helyet nektek, hatalmas park, és teljesen ingyenes a látogatása. Most bemegyünk a David Welsh téli kertbe, ami már említettem, Európa egyik legnagyobb beltéri kertje,
és ez Skócia harmadik legtöbbet látogatott kertje. Szóval ajánlom nektek, hogyha erre jártok Aberdeenben, mindenképp nézzetek be. Minden nap délben nyit, majdnem éjfélkor zár, és teljesen ingyenes a látogatottsága. Semmit nem kell ezért a gyönyörű látványért fizetni. Van egy aranyos kis kávézója, amit ugyancsak meg fogunk látogatni, ugyanis ma ott fogunk ebédelni a fiúkkal, ha már itt járunk. Akkor menjünk be. Igen, teljesen ingyenes. Nem kell semmit fizetni érte. Nos, hát ez így néz ki. Gyönyörű. Baba. Jövök. Egy kicsit átalakították, ez régebben másképp nézett ki. És mélyebb volt amúgy. Most bemegyünk a trópusi házba, ahol tényleg igazán nagyon meleg lesz. Nagyon-nagyon. Amúgy is meleg van, de itt aztán... Ó, te jó ég! Itt 40 fok van, és 90%-os a páratartalom. Egyszerűen gyönyörű. Gyönyörű látvány. Annyira vidám. Olyan szép. Több ezer különböző növényfaj található meg itt. Ebben az Európa legnagyobb üvegházában. Fú, itt még melegebb van. Jó ég. Nézzetek, mekkora levelek. Hatalmas. Nos, itt már kezd hűlni az időjárás, ugye? És lépjünk be akkor Európa második legnagyobb kaktuszgyűjteményébe. Az igen! Wow! Ez őrült jól néz ki. Emberek ide vésték a nevüket, bele a kaktuszba. Hihetetlen. De amúgy ez már vagy 20 éve bele lett vésve. Akkor először jártunk itt, már akkor tele volt vésve szegény kaktusz, de hogy elnézem, jól bírja. Itt is nagyon meleg van. Ó, nézzétek, itt virágzik a kaktusz. De jó. Ez is aloe. Itt lent, ez az őrült nagy. Igen? Jövök. Jövök, csak nézem ezeket a tök cukimuki kaktuszkákat. Láttátok ezeket a virágokat? Úristen, de szépek. Yeah, look, these are the fruits. Ezek a gyümölcsök. Oké. But the best part is... Nagyon jól néz ki. Jövök. You see the red part? That's a fruit. Ó, It's wow. fully grown fruit. Őrület. Nagyon jól néz ki, tényleg. Azért vannak érdekes kaktuszok is. 18 pluszosok. Bocsi. Na, mit találtatok? Húsevő növények. Az igen. Ez itt úgy emlékszem, hogy a kancsóka, ugye? Beleszáll a légy, valami ilyen édes vagy büdös illatot áraszt, és megkajálja a legyeket, bogarakat, mindent, ami beleszáll. Most bemegyünk a japán kertbe, amit a II. Világháborúban áldozatul esett japánok emlékére állítottak, akik az atombomba miatt haltak meg. Itt ebben a házikóban szokott lenni bonszájfa verseny, most épp nincsen.
Fél éve japánul tanulok, és nagy álmunk, hogy elmenjünk megnézni Japánt élőben is. Hát lehet? Tényleg. Látod ezt, hogy a földre mindenhova ilyen kis japán haikukat írtak ki. Ezt pedig Victorian folyosónak hívják. Hatalmas, gyönyörű muskátli gyűjtemény. Istenem, milyen szép és milyen jó illat van. Ruben, emlékszel rá, hogy mikor voltál itt utoljára? 8-9 éves? Wow! Csúcs! Majd keresek régi fényképeket. Biztos, hogy vannak. Őrület, hogy milyen jó illat van. De szép! Hű, mennyi teknős! Azt a kis terrapinok. De sokan vannak! Sziasztok! Mint a szobrok lennének. Úgy le vannak merevedve. És itt szoktak esküvőt is tartani, meg előadásokat. És természetesen minden egyes szék egy-egy meghalt emberre emlékszik. Nem tudom, hogy szép vagy fura. Beatrice és John Day, akik nagyon szerették ezt a kertet. Hát mondjuk szerintem azért tényleg elég szépek ezek a megemlékezések. Bármikor esküvőt tartanak, és halottak székén kell ülni. Ez kicsit fura kontraszt, de jól van. Most de milyen szép. Oké, én nem ismerem ezt a két fiút amúgy. Ez a kert szinte mindig virágzik, mert zöld. Hú, ennek is nagyon jó illata van. Azért, mert itt nagyon jó, tényleg nagyon jó az éghajlat itt Aberdeenben. Szinte mindig pozitív a hőmérséklet. Télen tényleg 1-2 napig szokott hideg lenni, nagyon kevés hóval, vagy egyáltalán nem is hull a hó itt Aberdeenben a meleg golfáramlat miatt. Úgyhogy ezt a kertet tényleg egész évben lehet látogatni. Mindig van látnivaló, hogyha itt kint nem is nyílnak a virágok, de bent, természetesen a melegben, mindig valami virágba van borulva. És eléggé vigyáznak rá. Karban tartják, újítgatják, úgyhogy mindig el lehet ide jönni egy kicsit relaxálni, le lehet itt ülni, könyvet olvasni, nincs meghatározva, hogy mennyi időt lehet itt tölteni. Ha ide jössz délre, itt ülhetsz akár éjfélig is, senkit nem fog zavarni. Most pedig nézzük meg a banánfát, mert hogy itt van banánfa, és képzeljétek el, hogy szokott rajta érni a banán. Beestem a lukba, semmi baj, és ott a banán. Oda nézzetek. Ha, ott nő rajta a kis mini banánka. De jó. Imádom. Ezeket ki lehet szárítani. És hát körbeértünk. Menjünk a kávézóba. Cézár salátát választottam, és Pennivel ketten fogjuk megenni.
Benni meg én szeretjük a salátát. Where's my cutlery? Is this it? Szóval Nice. Rubennek ilyen sütőbe sült krumplit választottunk. Várj egy percet. Tonhal salátával, és valami miatt, ezt nézzétek, adtak hozzá chipset. Hát ez elég fura kombó. Dominik viszont egy... ez micsoda? A panninit. Jó kis sült, sonkás, sajtos panninit kapott. Ugyancsak chipszel és coleslaw nevű salátával. Én és Benni még várjuk a krumplinkat. Ó, Istenem! A sirály kajája az otthagyott ételeket. Itt Aberdeenben hivatalosan is kártevőnek számítanak. Amúgy jó nagy, amint látjátok. Hűha! Azt látom. Köszönjük szépen, ha ma is velünk tartottatok, iratkozzatok fel, illetve megtaláltok bennünket Instagramon, Facebookon és TikTokon. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!